Köszönöm. Srácok, ezt tök komolyan mondom, írja fel mindenki a telefonba, a Paprika Jancsi szerelme, hogy a kurva jól lehet vele csajozni. Úgy szól, hogy gyönge fuvallat a tóbazilál, fények gyöngysorelebben, sóhajó márva madár pihen száll, elpihen édesöletben. Tárt kebel ember, reszket a kóc, értett szenved a Jancsi bohóc. Szép szemeittől vérzik az ég, sok sebe csillagos ösvény, egy hajfürtöd nékem elég, sok sebemet bekötözném. Hullafűrészpor, sorvad a kóc, meghal érted a Jancsi bohóc. Tálad a rózsa, tükröd a hold, ajkadon alkonyok égnek, víg kedvem, sűrű búba hajolt, téged kérlel az ének. Majd felgyulladt szívem a kóc, nem lesz többet a Jancsi bohóc. Ez Vörös Sándor. Szerintem egy nagy tapsot szeretnék kérni Vörös Sándornak. Igen. Na, erre értem én azért, tehát én tényleg hagyományos költő vagyok, és egyébként meg valamelyest értek a verslámhoz, és erre írtam én egy második verziót, a Paprika Jancsi szakít. Ez egy borzasztó dolog, de kénytelen voltam, de mindegy. Szóval... Vidd a picsába az utcaid el, mától tudni se rólad. Hol van a kulcs, jössz két rezsivel, dobd ki a szexi fotókat. Fogkefe, póló, kék neszeszer, a kedvenc exem sem te leszel. Hívd fel mind a szerelmeidet, töltsd le a Tindert rögtön. Oly hidegen hagysz, el se hiszed, még az öcséd is törlöm. Fogkefe, póló, elme vagyok, egy hetet ittam, rendbe vagyok. Hívni sem merj, és nincs üzenet, deleted account, game over, holnap letagadlak, hogyha lehet, bazd meg, sose voltál jó fej. Fogkefe, póló, két dedalon, haj bele bátran, épp leszarom. Köszönöm szépen. A következő, én arra gondoltam, hogy szóba került itt a hagyományos költő, én most a Pepsi című szövegre gondoltam, hogy azt mondanám el. Sajnos új szövegeket írok, de még nincsenek kész, tehát most ezzel leszek kénytelen elétek állni. A hagyományos költőre szavazunk, vagy a Pepsire? Pepsi? Hagyományos költő? Kiderül, hogy mennyire emlékszem rá. Én költő vagyok, hagyományos költő. A magamfajta, hogyha ismeretlenül hal meg, akkor sikeres. Legalábbis ezt állítják többen. Hogy elég arra gyúrnom, hogy az unokáitok majd az én homlokomra rajzoljanak faszt egy irodalomkönyvben. Hogy nem vagyok unalmas, az baj, és senkit sem érdekel, hogy ettől nem vagyok boldog, félig sem. Pedig itt valószínű mindenkiben van egy kis X-faktor, hát több csillag születik, mint a Nebula Helixben. Itt, ahol nem is voltam igazi művész, ha nem robban fel 40 évesen a májam, ahol vonat alá kéne feküdjek, hogy elolvassatok, bazd meg. Addig meg a Tupac hologramja is jobban keres nálam. Ez a hagyomány. Meg van a tehetség, ami annyira kellemes, mint egy ilyen fura nemi betegség, hogy hát így átadni jó. Meg van a kitartó, halhatatlan remény, hogy 200 év múlva kurva jó lesz nekem, mert majd simán átnevezik és úgy fogják hívni, hogy MR2 Simon Márton Rádió. Ilyen egy belső konfliktus. De akkor most egy oltári lúzer vagy, vagy az Istenek adománya? És én mindig arra vágytam, hogy egyszer egy leszbikus csaj mondhatná, hogy jó nyalok, de nem erre gondolok. Amikor azt mondom, hogy honvágyam van a szájhagyományban. Mert én az akarok lenni, aki felkavar a szavakat, nem gyengén, pengén, csapató, egy fő, szabad csapat, Superman, néha nap, nem kartotékadat, vadakat terelő, farkasokkal, Snoop Dogra táncoló, akkor a versekkel, hogy külön kelljen rájuk áfa és súlyadó. Aki szabad a szavakban, mint Neo egy leolvat alaplapban a kisagyba beszúrva hátul, mert nem az a szabadság, ami a Gellért egy tetején állva petrezselymet árul. Én a szó akarok lenni, a lényeg, a nyelv, ami jobb, mint a nyelv alatt a bélyeg, amíg csak vándorolni jár belém a lélek, a három betűs nirvanáig, ami nem az LSD, nem a sör, hanem a rím, a kesztyű, a szájboxos Muhammad Alin,
a csípés, amitől Peter Parker pókember lesz, aminek köszönheti minden jó sorát. Megvagy valami fehérrel körbelült egy csomó hálószobát. Az élő szó, ami nem fog a formalin, a forma, aki nem beáll, hanem beleírja magát a sorba. Vörös posztó, nem vörös kereszt, egy tucat sörös rekeszt, a megnagyobbodott máján egyensúlyozó fóka. Mert én a szlem vagyok, a szájadás vagyok ágyam. És hát a repképtelen költő, mint a röpképtelen költöző madár, olyan. És csak játszom ugyan. De ti azért vegyetek komolyan. Köszönöm. Most, amikor ugyanúgy, mint mindig, legfőbb ideje, hogy sóhajts párat. Szórd a WC-be a pénzed és gyújtsd fel. Pont úgy, ahogy a tévében láttad, aztán tedd a szív segédigére a kezed. Mintha valaki épp megesketne, hogy te nem is fehér holló voltál, de minimum albínó jegesmedve. Mert neked parázsizott a szádban, igen, mint egy vészfillogó, bár a szíveden nem az igazság volt soha, csak egy BP-shop logó. De hol egy dobogó? Keress egy dobogót, ne szerénykedj, gyere, mit vársz, állj fel minden fokára, és énekeld, hogy We are the chimpanz. És hogyha megkérdik, hogy nem csak egy kibaszott bohóc vagy a titokban, és miért nem érzed, mennyire benne van a levegő a forradalomban, akkor sértődj meg rögtön, ahogy csak tudsz, a kérdezőre, és mondd, hogy téged az utca nevelt. Ja, az meg a Váci utca. Most, amikor ugyanúgy, mint mindig, legfőbb ideje, hogy vegyed sorra, hogy lett az önképedből két tükörszilán közédett szelet sejemsonka? Mert ha a világot nem is váltod meg, azt hitted legalább felnőve, hogy kerítesz egy csatornafedőt a TV2-re. Mert az nem segít, ha arról győzködöd magad, hogy nem itt élsz, ahol fényesebb a láncnál a szöges drót kerítés, ahol az állandó, évek óta tartó gyűlölködés a legtaszítóbb. A Soros György nevét többet halljuk, mint a Despacito. Ahol az ordas eszmék összegyűltek és lejattoltak, ahol nincsen trónok harca, csak fokedlik, elpajkodnak, de megtanulnál megélni, mire megtanulnál megélni az olcsó húsból csepegő olcsó húslén, eléd áll a történelem, milyen a szemedbe néz, és azt mondja, mi Tarzan, Eugene. Most, amikor ugyanúgy, mint mindig, legfőbb ideje, hogy folytasd ezt. Habár a jövőt, spoiler alert, csak egy korom fekete Rorschach teszt. Hát csináld, ahogy tudod. Aztán, hogy döntsék el mások mennyit ér. Ez a közeg tömlekedés. Szájhősök tere, aztán blablabla halújzat tél. Hát ez lettél. Ha beszólnak a szanaxnak, hogy közhely, hát nem gáz, hát veled nyugtatja magát. De két rész Darth Vader, egy kevés Pán Péter, meg ez a koszos tompa tárgy, amit talált, ez vagy. Csak egy szumó birkózó, aki titokban mindig stage divingolni vágyott. Te fel-fel Kurt Cobain. Te hazám, hazám Bo Jimmy. Te kis esti lakossági punkrock, kis hal voltál egy nagy halban. Akit megszigonyoztak épp a jó reménység foknál, azt hitted, te vagy, aki írt a harang hallgat, nem csak egy páváskodó majom voltál. Ez a kacsfasz volt az életed, ez kellett volna örökké tartson. A valóság máshol volt. A valóság az az unokáid cigivel hadonászva, tátogva, szidó, 60 éves süketném a cigányasszony. De ha... ha azt akarod, hogy mindenki szeressen, változ kokainnál. Vagy Instagram modellé. Vagy pénzé, vagy hatalommá, vagy focivá, vagy oreóvá. Aztán oreóvá.